Mindenféle népek, tanárok, diákok, gyermekek és vének. Legyűrvén e rettentő nagy utat, társulatunk komédiát mutat. Játszott szerepünktől bígság tréfa támad, félreáll a könnyek, fekete bumbának. Tanulság nélkül e darab sem marad, megtalálod benne, te is majd magad. Megleli mindenki saját képe mását, ki a dicséretét, s ki a bosszúságát. S ki mit nem ért, ha lejár az óra, hagyja okulásul, majd az utókorra. Arany János ötleteit előkerítettük, az ötleteink tőle merítettük. De tüdőmből fogytam már a szúsz, darabjuk címe a bajusz! Se bajusza, se szakálla, nincsen néki egyszer szálla. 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 Ha megálljatok, csak adok én nektek bajusok, kapjalak el! Volt egy falu, nem tudom hol, abba lakott, mondja néki. Se bajusza, se szakálla, nincsen néki egyszer szálla. Aha, szóval te vagy az egyik. Násza, násza! Jaj, nem is írták egyéb néven, Kopasszági Szűz György bátyja. Ez volt az ő titulája. Ha! Se bajusza, se szakálla, nincsen néki egyszer szálla. Se bajusza, se szakálla, nincsen néki egyszer szálla. Akasztófára való, gazemberek, csirkefogók. Nincs bajusza a Szűz Györgynek, igen bíz a szegénynek. Nincs bajusza Szűz Györgynek, igen bíz a szegénynek. Nincs bajusza Szűz Györgynek, igen bíz a szegénynek. Ókiket a természet bajuszáldással teszészet. Ti nem is gondoljátok a csupa száj mind nagy átok. Ti midőn szúgós serte, sima állatok kiverte, minden szemteket sorra szedtek, a borotvától sziszettek. Szegény ártatlan bajusz, bezzeg terélnéké véle, de mi haszna? Minden hiába, nincs orvosság a patikával. Megjött a csodadoktor! Jó napot, jó napot! Paunalunk átúsz, visszaúsz, meg átúsz. Átúsz meg átúsz! Doktor úr, mentsen meg, csak egy ilyen icigi-picigi bajuszkát csináljon ide. Mindent megadok érte, csak egy ilyen icigi-picigi legyen. Jó, csak jön nyelvét. Ajjaj. Vegyen levegőt! Drága doktor úr! Vegyen hát! Vegyen hát! Drága doktor úr, hát ezek után hogy merjek? Doktor úr, halálos? Hát igen. Jaj. Hát igen. Ha klappeszállásan nézzük, a krokodilos súlyos. Igen súlyos. De nem reménytelen. Súlyos, igen súlyos, azaz! Milyen okos? Milyen jól mondja? Azaz, de jól mondja! Súlyos, igen súlyos, de nem reménytelen. Mit lehet tenni, doktor uram? Mi részen az orvosság? Először is bekenjük kaniszmarvisszal, azután pedig feküdni kell. S enni semmit sem, ne feledje, teljes csend. Teljesen! Mutat! Pedig nem bolond ember ám őt, ládájában pénz egy bögre, azon kívül juhalökre. Sőt, már az is szent, hogy régen ott ülne a bírói széken. Azaz, rég ott ülne a bírói széken. Mert jószága meg hája is megvan, ugye? Mert nem volt rájtős. De pucérfája azzal nem lehet törvényt ülni. Vagy már nyolni, könyökölni. Bajusz nélkül, azt nem. Hiába, minden, ide bizony, bajusz kell. Bajusznak kell lenni! Mutassa hát, mutassa! Már érzek valamit? Mutassa már! A kertek is úgy akarja, ám legyek. Itt van la. Ó! Semmit sem ért a kúra. Semmi. Biztosan megverték szemmel. Az, Meg lehet! Medvezsírral keregetni. inkább, stölni kéne. Lehet rontás van rajta. Ha nem lehet, akkor mi lesz? Ki kell űzni belőle. Meg kell pirítani kicsit a talpát. No, ne, csak azt nem. Az nem jó, inkább ki kell űzni belőle. Az Meg lehet! Jaj, ne, inkább nem. Ha.
Magyar emberék, figyelmet! Bajuszról szólsz egyet, vége. Nem is volt, nem is termett. Egy távra vágám téged. Nem is volt, nem is terem. Hát miért nem voltak elmek? Nagy bajusza lenne régen, hiszesz volna az én mesterségem? Hogy lenne bajuszkám? Az, nagy bajusz. Pörgős, bunkori? Az, akkora mindegy csendőrkapitánynak. Pörgős, kunkor, csak hogy ára van annak, ára van néki. Kasz, csak legyen bajusz. Songa, sóda, füstölt organ, víz, szalonna, főzelék. Meg lesz meg. Mindent megadok érte. Csak legyen már vége bajusz. Pénzt is egy marékkal? Pénzt? 2 marékkal. Éjjel! Ajajajajaj, uram. E bűvályos fürdőlébe, nő meg a György bajsza szépen. Na György uram, jöjjék, azt üljön bele ebbe a fürdőbe. Most